stratégiát is meghatározhatná a befektetés és az innováció, amit még 20 évvel ezelőtt, amikor az első programot alkottuk, azt mondtuk, hogy Budapest lehetne a világ pénzügyi központja, vagy európai pénzügyi központja, ez az egyetlenül le kellett tenni, ma be kell látni, hogy ez már Budapest soha nem lesz, ha csak nem lép fel valamilyen kooperációban, mégiscsak ezt a szerepet meg tudja magának kapni. Ma már még az ázsiai vagy a keleti kapu funkcióban gondolkodni, inkább csak investment, logisztika, befektetés oldalról nincsen, tőzsdei végzetlen pénzügyi oldalról. A konferenciák és a konferenciák központszerek az viszont élő ma is, a kultúra és a szórakoztatás ugyanúgy élő ma is, és még talán nagyobb lehetőségek is vannak benne, mint 20 évvel ezelőtt. A gyógyászat és a wellness szintén, és azóta egy új elem volt, ami 20 évvel ezelőtt még nem szerepelt a stratégiánkban, a divat és a trend, amire azt mondom, én úgy fogalmaztam, és ma is azt mondom, hogy az igazi világmárkák a világörökség jegyében fantasztikus életet tudnak élni Budapesten, hiszen pont azokon a területeken építünk mi világmárkák, sok minden lehetőséget a világörökségnél váltak a városnak területei, és végül itt megjelent, és azt is mondtam, és én azt mondom, hogy vita szintjén lehet erről beszélni a nagy államról, hogy Budapesten legyen olimpia, de ma nem az a kérdés, hogy tudunk-e olimpiát rendezni, hanem az a kérdés, hogy tudunk-e 20 év alatt, vagy 15 év alatt, vagy x év alatt olyan várost építeni, amely ekkora rendülettel épül, mint ahogy 1872-től 1896-ig, mert ha innen tudunk, akkor 24 év alatt meg lehet építeni.